Üdv mindenkinek, Stickeri vagyok, ez pedig december első hetének játék összefoglalója. Lássuk, mi történt hétfőn. A Skyrimban a Dragonborn DLC 2013-ban jön PC-re és PS3-ra. Ugye Dragonborn lesz a Bethesda következő DLC-je, mely már egyébként Xbox-ra elérhető, de a PC és PS3 tulajoknak 2013-ig várniuk kell rá. Mikor is egyébként nem ez lesz az egyetlen újdonság a Skyrimhez. Mellékesen a PS3-osok még mindig a Dawnguard-ra várnak. Ejjjj. A Ni No Kuni demóban két boss gyűrhetünk le, szerdától elérhető Európában is. A Ni No Kuni Wrath of the White Witch, azaz a fehér boszorka haragja, PS Store-ban elérhető, mármint a demo verzió. A demóban kétféle környezetben próbálhatjuk ki magunkat, melyek végén két boss vár ránk, az erdők védelmezője és Moltan. A Ni No Kunit egyébként a Level 5 fejlesztő csapata és a méltán híres anime stúdió, a Studio Ghibli követte el, akiknek olyan mesterműveket köszönhetünk, mint a Vándorló Palota, Totoro vagy Chihiro Szellemországban. A játék PlayStation exkluzívként érkezik 2013. januárjában. Keddi hírekből StarCraft 2 Heart of the Swarm-ban megjelennek a csoportok. A klán támogatások alapján a StarCraft 2 legújabb kiegészítőjében, a Heart of the Swarm-ban megjelenik a csoportrendszer a Battle.net alatt. A csoportok hasonlítanak majd a klánokhoz, lesz chat csatornájuk, hírek oldal és taglistájuk is, azonban lehetnek nyíltak és nem lesz tagjük. Ezen felül a klánokban ugye csak 20 tag lehet, míg a csoportokban szinte végtelen számú tag lehet. A játékosok csak egy klánba csatlakozhatnak, de akár 20 csoportba is. Hamarosan jön a Crysis, és a PC verzió teljes értékű grafikai támogatással érkezik majd. Ugye mindenki emlékszik még a Crysis 2-es ferdítésekre, hazugságokra és a botrányra. A PC tulajok joggal voltak felháborodva, ugyanis az egyébként PC exkluzív cím második része konzolokra is megjelent, és bizony az egész egy jó kis konzolport lett, melyhez később érkeztek csak javítások PC-re. Ugyanezt a hibát még egyszer nem követi el a Crytek harmadik részhez, teljesen kihasznált PC megoldások jönnek. Erre az alkalomra kérhetik úgy 120 ezer forintot félretenni csak a videókártyára. A teljes DirectX 11 támogatáson kívül jóval nagyobb hangsúlyt fektetnek majd az optimalizációra is. Örüljünk! Mint már említettem, ugye megjelent a Dragonborn DLC a Skyrimhez Xboxra, és az új kiegészítőben Morrowind partjaitól egészen Solstheim szigetéig kalandozhatunk. Lesznek új városok, barlangrendszerek és questek, új üvöltéseket tanulhatunk, melyekkel megszelidíthetjük a sárkányokat is. A kiegészítő 1600 MS pontba kerül, úgyhogy majdnem mindenki örül, kivéve a PC és a PS3 tulajok, mert ezen platformokra megjelenés csak 2013-ban lesz. Hát no comment. 6,5 év után végre itt a Wurm Online bétája. És mi a bánat ez a Wurm Online? A haladóbb játékosok a névből már kideríthetik, hogy ez egy MMO, mégpedig ingyenes. A játékban mindent a játékosok hoznak létre, és december 12-én jelenik meg. Ismerőse valahonnan ez a játékosok mindent maguknak hoznak létre, és alakítanak cucc. Hát igen, a Minecraftból. Valaki, igen, Minecraft. Fejlesztéseket maga Notch, a Minecraft megálmodója felügyelte. Lesz PvP, PvE és egy virtuális gazdaság szerver. Ingyenes StarCraft 2. Ismeritek ti a matekot, parasztok, hőkült fel Mike Morhaime, amikor Aldor kérdezték őt, hogy lesz-e ingyenes StarCraft 2. A StarCraft 2 vagy a multiplayer része belátható időn belül nem lesz ingyenesen játszható, mondta el a Blizzard vezérigazgatója. Hát tulajdonképpen meg is sértődött kicsit szegény, ugyanis nem érti, miért kéne egy ilyen fantasztikus játékot ingyenesen dobálni a tömeg részére. Hát példának a vásárlókat hozták fel, akik szerinte tudják, hogy amiért ők pénzt adnak ki, az bizony egy minőségi termék. Hát jó. Szerdai hírek. League of Legends pro-játékost tiltott el a Riot egy évre. Hát azért, mert paraszt volt, ugye? És folyamatosan megszegte a summoner szabályzatot. Mindig oltotta a rosszul teljesítő játékosokat, bunkó volt és fertőzte a közösséget. Az ő neve I Will Dominate, és a Team Dignitas profi csapatát erősíti. Ő kapta az eltiltást, mely nagyon pozitív képet fest a Riotról, és arról, hogy amit ők szeretnének elérni a szabályokkal, azt bizony meg is teszik.
A szabályok azért vannak, hogy a közösség nyugalma és folyamatos fejlődése miatt betartsuk őket. Azon kívül, hogyha leoltasz egy játékost a teljesítménye miatt, csak rosszabbodik a helyzet, még a szabályzatot is sérted, és akik azt hiszik, hogy ezek csak betűk és rájuk nem vonatkozik, akkor el lehet gondolkozni újra ezen, most, hogy egy projátékost banoltak a szabályok megszegése miatt. A Guardians of Middle-earth című MOBA megjelent Xbox Live-ra. A Warner legújabb mobájában, mely egyébként csak Xbox Live-ra érhető el, a játékban összesen 10 játékos csap össze, 5-fős csapatokban, a középfölde ihlette multiplayer arénákban. Demo verzió is van, és a teljes játék ára 1200 MS pont. Csütörtöki hírek! A The Elder Scrolls Online menő internetes történelem leckéket ad, teszi mindezt a honlapján, ahol az MMO kulcsfiguráit és a történelmet mutatják be nagyon szép könyveken keresztül. A hatalmas érdeklődés által övezett MMORPG valamikor 2013-ban jön. Az már biztos, hogy perkálni kell havonta. League of Legends fejlesztőcsapat tovább erősíti a szabályzat betartásáért felelős részleget. A Riot Games nem szereti, ha gyökérjátékosok árasztják el az egyre népszerűbb League of Legends-et, ezért új osztagot hoztak létre, akik a játékosok viselkedését felügyelik és igazságot szolgáltatnak, főszerepben Sylvester Stallone. Kleofás! Szét akarja lövetni a seggét! Nyugi, tudja, mit csinál! Én vagyok a rend! Fegyvert eldobni! Az egész körzet le van tartóztatva! Egyébként nekik az lesz a feladatuk, hogy véget vessenek a gyökér inváziónak, ugyanis senki sem akar olyan játékosokkal együtt játszani, akik undorítóan viselkednek, nem tudnak normálisan beszélni és folyamatosan sírnak valami miatt. Hey Scotty! Jesus man! Amen. Pontosították a Crysis 3 megjelenési dátumát, ezek szerint az EA február 21-én dobja piacra a Crysis 3-at Európában. Teszi mindezt PC-re, PS3-ra és Xbox 360-ra, pont. Az új Bioshock Infinite képeken megnézhetjük, mit tehetünk a kezünkkel. Durva lesz ez, nem vitás, azon kívül, hogy Bioshock, ott van a Serena látvány is. Város cucc. És végül a pénteki hírek, megjött a Baldur's Gate Enhanced Edition iPad-re. Majd 2 giga kicsike, az újra gondolt és továbbfejlesztett nagybetűs RPG csekély 1,70 gigát csippent le a tárhelyből. A játék csak és kizárólag iOS 6-on hajlandó elindulni, és Android tabletekre karácsony után jön csak. Ez volt tehát a múlt heti játék hír összefoglaló, holnap egy játéktesztel jövünk, iratkozzatok fel, legyetek velünk, nézzetek mindent meg, amit csinálunk, mert zsír. Sziasztok!